Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profiát. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. július 20-án hajnalban a Vörös Hadsereg megkezdte a román csapatok elleni támadását, miután a kormányzó tanács cserébe az északról való visszavonulásért hiába várta az Antantól a Tiszántúli területek kiürítését. 300 ágyú ontotta a tüzet, miközben Tokajnál, Szolnoknál és Csongráttól délre a magyar seregek átkeltek a Tiszán. Annak ellenére, hogy az átkelés sikeres volt és a románok meghátráltak, tudni lehetett, hogy töretlen előrenyomulásuk nem tartott sokáig. Jelentős román túlerővel állt szemben ugyanis a kimerült és csak gyenge tartalékkal támogatott hadsereg, melynek vezetése sem állt ekkor már a helyzet magaslatán. A végnapjait élő Tanácsköztársaság vezetői közötti széthúzás is egyre erősebben éreztette hatását a hadseregen belül. A magyarok pár napig tartó sikeres előretörésének végül a románok erőteljes ellentámadása vetett véget, mely elsősorban a Szolnoknál átkelt főhaderő ellen irányult. A védekezésre alkalmatlan csapategységeknek nem maradt más lehetőségük, mint visszavonulni a Tisza vonalán túlra, ahol addigra már az összes híd romokban állt. A csapatok visszavonása mind a fegyelmet, mind a harcképességet gyengítette a hadseregen belül. A kudarc a hiába való küzdelem érzetét keltette bennük a további harcokra való teljes kilátástalansággal együtt. Ilyen körülmények között kellett felkészülniük a románok újabb támadására, mely a Tiszán való átkelést és a főváros megszállását célozta. Landler Jenő főparancsnoknak a harci szellem helyreállítására irányuló utolsó erőfeszítései sem jártak sikerrel. Július 30-ára Virradóra, Szolnoktól északkeletre 2 román hadosztálynak sikerült átkelnie a Tiszán. A szociáldemokrata vezetők, élükön Böhm Vilmossal, ekkor már csak a kommunisták eltávolításán és az Antanttal való megegyezésen munkálkodtak. Kapitulációra akarták rábírni Kun Bélát, aki, bár tisztában volt a katonai helyzettel, még ekkor sem volt hajlandó engedni a diktatúra álláspontjából. A kommunisták másik élharcosát, Samueli Tibort ekkorra már sikerült csendben félreállítaniuk, s figyelmét a proletár gyerekek nyaraltatásának ügyével lekötni. A Közoktatásügyi Népbiztosság által nyár elején felállított Országos Gyermeküdülési Hivatal Budapesten sorozást tartott a tanköteles, egészséges és beteg gyermekek között, hogy balatonparti üdülőhelyeken nyaraltassa őket. Az első turnus, 600 gyerek, 1919. július 22-én indult el Balatonboglárra és Balatonlellére. A sorozásról a napilapokból és a forgalmasabb utcákon kiragasztott plakátokról lehetett értesülni. A nyaralásra kiválasztott gyerekek csak akkor vehettek részt az üdülésen, ha a hivatal gazdasági osztályának beszolgáltatták élelmiszerjegyeiket, és ennek alapján a részvételre engedélyt kaptak. A gyerekek az Országos Gyermeküdülési Hivatal különvonatain utaztak a balatonparti üdülőkbe. Lellén és Bogláron kívül Földvár, Szemes, Fonyód, Bélatelep, Almádi és Szabadi várta a fővárosi gyerekcsoportokat, hogy a köztulajdonba vett épületekben és gyermekszanatóriumokban vendégül lássa őket.
A tüdőbeteg iskolás gyerekek között az Országos Iskolai Gyermekvédelmi Központ rendelt el vizsgálatot, hogy a kezelésre szorulókat 2 balatonparti gyermekszanatóriumba utalja be a nyár folyamán. Ők az egészséges gyerekcsoportoktól elkülönítve utaztak a nyaralóhelyekre. Még 1910-ben indult meg az Országos Gyermekszanatóriumi Mozgalom, melynek keretében már egy év múlva megnyílt az első szanatórium Balatonalmádiban. 1917-ben pedig a második, Szabadi határában, a hadi árvák számára, melyet a mozgalom egyik vezetőjéről, Bezerédi Viktor belügyi államtitkárról neveztek el. A 300 fős szanatórium szellős hálótermekkel, hatalmas ebédlőkkel és a legmodernebb egészségügyi berendezéssel, a kertben pedig gyönyörű törpefenyőerdővel, játszótérrel és homokos parttal várta a gyógyulni vágyó gyerekeket. A későbbi beszámolók alapján a kommun nyomot hagyott az épület állapotán, az eredeti berendezés megrongálódott, egy része pedig eltűnt. Az 1920-as évek elején támogatók hiányában a szanatórium fennmaradása is kétségessé vált. Július 26-án újabb gyerekcsoportok érkeztek a balatoni nyaralóhelyekre, összesen 700-an. Az 5. kerületi munkás- és katonatanács közművelődési osztálya augusztus 1-én újabb 50 gyereket készült a Balaton mellé küldeni. A csoport össze is gyűlt a pályaudvaron, ott azonban azt mondták a gyerekeknek, hogy a nyaralást későbbre halasztják. Ezen a napon jelentették be ugyanis a Budapesti Központi Munkástanács ülésén a kormány lemondását, ami a tanácsköztársaság végét jelentette. Ezzel a Vörös Riport film híradó sorozata is véget ért.